Üdvözöllek ebben a különleges lakásban, Budapest egyik legszebb részén, a Gellért-hegyen. Ez a gyönyörű örökpanorámás lakás a Gellért-hegy csendes zöldövezeti zsákutcájában található. A lakás alapterülete 58 négyzetméter, amelyben egy tágas 49 négyzetméteres amerikai konyhás nappali kapott helyet. A nappaliba és a közvetlen kapcsolattal rendelkező teraszról elképesztő kilátás nyílik a Budai várra, a Lánchídra, a Parlamentre és a Duna szépségére. Emellett egy kényelmes kádas fürdőszoba és WC tartozik hozzá, amely az előszobából nyílik. A rendezett társasház barátságos lakóközösséggel rendelkezik és gondozott parkosított kertövezi. A lakás modern energiatakarékos elektromos fűtési-hűtési rendszerre van felszerelve, de igény szerint gázfűtés is rendelkezésre áll. Kényelemről okos készülékek gondoskodnak, például távirányítható alumíniumredőnyök, szúnyoghálók és távvezérelhető hűtési-fűtési rendszer. Az ingatlan azonnal költözhető és a közös költség mindössze 13 000 forint. A lakáshoz egy 3 négyzetméteres tároló és egy 17 négyzetméteres garázs tartozik, amely külön megvásárolható. Az épületet 5 éve, a lakást pedig 2 éve teljesen felújították. Ne maradjon le erről az egyedülálló lehetőségről, és fedezze fel Budapest egyik legszebb panorámáját.